Mi a Folkbeat szlogenje? Ahol a szívem dobban. Ahol a szívem dobban. Nem tudom. Dehogy nem, ahol a szív dobban. Ahol a szívünk dobban, vagy ahol a szív dobban? Ahol a szívem dobban. Ahol a szívem dobban. Ahol a szívem dobban. Ahol a szívem dobban. Teli szájjal. Miért jó, hogy van nekünk egy ilyen Folkbeat? Hát nagyon sok fiatal tehetség van az országban. Nagy lehetőségeket ad. Észak-amerikai turné azért nem semmi. És visszük messzire. Mert megismerhetünk ilyen ifjú tehetségeket, mint az itt szereplő zenekarok, együttesek, és gyönyörű riporternőkkel találkozhatunk, valamint Fekete Marcinak az összes együttesét végigkövethetjük. Nem tudom, én ezt egy hatalmasnak élménynek fogom fel. Úgy gondolom, hogy a mostani fiataloknak kell ilyen, mert jó, hogy ez a kultúra után vagy ezután a kultúra után kialakul ez, hogy elkezdik a népi kultúrát újból ilyen szinten művelni. Szerintem azért, mert fiatal tehetségek kapnak lehetőséget arra, hogy bemutassák a tudásukat, és esetleg egy nagyobb fórumot szerezzenek. Ápoljuk a hazai népzenét és a világzenét. Jó azért, mert rátekintést nyerhetünk az egész műfajra, és talán jó azért, mert jó lesz azoknak, akik előtérbe kerülnek a produkcióik által. Lehet a népzenét népszerűsíteni. Ha rövid szeretnék lenni, ezt mondanám. Miért ne? Folkbeat! Ahányan vagyunk, annyiféle stílust hoztunk bele ebbe a dologba, és ebből létrejött valami számomra egészen különleges. Én úgy gondolom, hogy a magyar ember híres arról, hogy elképesztően jól tudja összegyúrni ezeket a hatásokat, amik őket érik, és a mi zenekarunk valahogy ennek egy kicsit a példája, úgy érzem. Egy szükséges druk mindig van az emberbe, és hát végül is amatőr zenekarok tehetségkutatójáról szól, mi annak tartjuk magunkat. Recis a szőlőlevelem, vártalak rózsám az este. Jánám, ján, recis a szőlőlevelem, vártalak rózsám az este. Fontos kiemelni, hogy tehát mindenki nagyon profi. Tehát hogyha még nem is abban az értelmében profi, vagy értelemben profi, hogy ebből él, de zeneileg minden együttes nagyon, nagyon magas szinten áll. Ez szerintem a Folkbeat egyik fontos tapasztalata. Ráléptem a venyigére, hata. Venyigéről venyigére, fáj a szívem egy szőkére, hata. Felmentem a szilvafára, kata. Elhasadt az ingem vállak, kata.
teli hódkor mindig történtek érdekes események, és valahogy úgy alakult, hogy a legtöbb Messzecsényka koncert is mindig így alakult, hogy teli hódkor volt. Semmi közünk ilyen stílusokhoz, vagy világzene, vagy ilyesmi, lehet, hogy holnap után már átjátszunk. Nem? Poénkodásból elkezdtem rappelni. Igazából nem vagyok rapper, csak nagyon szeretnék az lenni. és annyira bejött pont felvettük, és visszahallgattam, és mondták, hogy akkor ezt lőjem el a következő koncertre, és a következő koncerte is tök jól sült el, úgyhogy most így teljesen így oda vagyok a rapper karrieremért. Magyar, meg bolgár népzene, inkább azok állnak közel. És nem tudom, már ez egyre több saját van. De amúgy van flamenco is, szóval nem tudom, nem behatárolható egyértelműen. Igen, akkor alakultunk, és akkor még csak ketten voltunk, a billentyűs, egyben gitáros Biljárszky Emil, és én hoztuk létre, mert még pár vagyunk, és ez így igazából így nem tervezett volt, csak így jött a zenélés, és aztán elkezdtünk vele komolyan foglalkozni, és most 5-en vagyunk. Én ezt nem versenynek fogom fel, nem tudom a többiek, hogy vannak vele. Másrészt pedig az egy kihívás, hogy készülni kell. Hát én nem gondolom, hogy a zene és a verseny, tehát a verseny az mindig inspirál. Az énektanárnőm ajánlotta, én erről tudtam, amikor még csak együtteseknek volt a hirdetés, aztán énektanárnőm tájékoztatott arról, hogy lehet jelentkezni szólistáknak is, aztán így próbálok szerencsét. Pusztinai Nagyhegy alatt, pusztinai Nagyhegy alatt, van egy forrás titok alatt, van egy forrás titok alatt. Tehát ez egy akkora érzés, akkora jó dolog szerintem, hogy így az életet a dalokkal, és hát miben, hogyha nem a népzenében lehet ezt, ahol megvannak a funkcióban lévő dalok, és azokat használhatja az ember is, és énekelhet, és ő maga is ezáltal szerintem biztos vagyok benne, hogy kapcsolatba kerül azzal a hogy mondjam, energiával, azzal a helyzettel, amit éppen énekel. Egyszer egy hétpettyes,
én nem céltudatosan álltam rá erre a pályára, hogy én most énekes leszek, hanem így a Jóisten hozta elém tényleg a dolgokat, és így a kapuk így sorról sorra nyíltak, hála Istennek. Csükkesztette, s magát bújj eresztette. Mit sírsz, te nagy madár? Mit sírsz, te nagy madár? Hogy ne sírjak, keseregjek, hogy ne sírjak, keseregjek. Hajetársam, elvesztettem, hajetársam, elvesztettem. Mindig az irányítja a figyelmemet, ami éppen érdekel. Tehát most volt bennem egy ilyen igény, hogy a természetről, a vándorlásról, a keresésről, mert ugye ebben volt párkeresés, volt kecskekeresés, volt a szeretet útjának a megtalálása, ugyanakkor meg a vígságnak, a táncnak. Tehát igazából, hogy mondjam, a vándorlás a másikhoz kapcsolódik, mert mindannyian vándorok vagyunk, tehát az az élet volt, az maga volt az út. Ez pedig meg az ember, aki megy. Ennyi. Ki szeretet útján el akar indulni, eszesnek, bátornak, józannak kell lenni, mert én elindultam, s nem tudtam elmenni. Kétfele útjáról vissza kellett érni. Nyitottak legyünk egymásra, és én ezt tartom a legfontosabbnak, és én ezért is zenélek, és főleg ezért népzenélek. Magyar népzenén belül többféle stílus is megtalálható. Megtalálható a kesergő rész, de ugyanakkor megtalálható az öröm, a vidámságnak a dalama is. És szerintem ebben mind a közös nevező mindegyikben az, hogy a szenvedély van benne. Tehát szerintem szenvedélyes a magyar népzene. A Magyar Írók Szövetségével talán együttműködve őszre sikerül egy koncertet összehozni, és igyekszünk ezt a zeneanyagot az idén CD-n megjelentetni. Jelenleg most az autentikus lemez után, tehát ez a fő célkitűzése a zenekarnak. Gyere velem, katonának a lódegy, gyere velem, katonának a lódegy. Hit esztendő, nem a világ a lódegy, hit esztendő, nem a világ a lódegy. Északi csángó gyűjtések tudomásunk szerint nincsenek az eddigi archívumokban, és sikerült egy hegedűs bácsit találni, aki idén már sajnos nem tudott hegedülni, megműtötték, de tavaly sikerült tőle nagyon sok dallamot felvenni. Nem akarjuk elhamarkodni a dolgokat, tehát mindenképpen kíváncsiak vagyunk a zsűri véleményére, és úgy gondoljuk, hogy tehát nekünk az is egy nagy eredménynek számít, hogy idáig eljutottunk, és kíváncsian várjuk a zsűrinek az értékelését. A Fonóban lehet azt mondani, hogy hazai pályán játszhatunk, mert ott van a táncházunk 2 hetente. Itt is játszottunk a Hagyományok Házába koreográfiákat, de nem koncertműsort, tehát ebből a szempontból egy nagyobb kihívás volt, de úgy érezzük, hogy jól sikerült a produkciónk,
voltak problémák, amiket a színpadon sikerült megoldani, és sokak számára észrevehetetlen volt. A zenekar alapvetően népzenészekből áll föl, és úgy gondoltuk, hogy egy kis frissítést viszünk a zenekar életébe, és elkezdünk világzenével foglalkozni, illetve feldolgozásokkal foglalkozni. És innen jött a banda, mint olyan, ugye? Nem gondoltuk volna, hogy ekkora sikerre tudjuk vinni, de úgy látszik, hogy összeállt a csapat, és újra el tudtuk nyomni ezt a 3 nótát. Nekem tetszik így ez a 3 nót. Viszonylag diktatórikus vonalon indult el a zenealkotási folyamata, majd diktatórikusan úgy döntöttünk, hogy legyen inkább demokratikus ez az alkotó folyamat. Rengeteget tanultunk így az elődöntők során. Én végig nagyon jól éreztem magam, de azt meg kell hagyni, hogy teljesen más a próbateremben, mint a színpadon. Mondjuk mindenki muzsikát mert színpadon, nem most vagyunk először színpadon, de így együtt még nem nagyon voltunk színpadon, úgyhogy hát rájöttünk, hogy be kell hangolni a hangszereket először is. Autentikus népzenét játszunk, magyar népzenét, és fontosnak tartjuk, hogy ez az érzésvilág, amivel mi találkoztunk, amikor először hallottuk ezt a zenét, ez megérintse azokat az embereket is, akik még talán laikusok ebben, és nem jártak olyan sokat táncházakban. Ez a zene mindenkihez szól.
hiába készül úgy az ember, hogy majd ugyanúgy muzsikál, mint a tegnap esti táncházban, ahol semmi izgalom nem merült fel. Ez ilyenkor elkerülhetetlen. Ez mindenkinek az élete, ezt szeretjük, ez a muzsika, ami kedvencünk, úgyhogy mégis azt csináltuk, amit szeretünk. Hát mindannyiunkban benne van ennek a zenének a szeretete, és az a célunk, hogy minél több embert ezt megérintse. Nekem szükségem van arra, hogy folyamatosan találkozzak új tehetségekkel, különben nem tudom elvégezni a munkámat, különben nem tudom kiknek a felvételéből összeállítani a rádióműsoromat. Minden ilyen alkalom, amikor az derül ki számomra, hogy az eddig ismereteim felületesek voltak, mert szó nincs arról, hogy ez a piac már lefedett, szó nincs arról, hogy tele vagyunk ismert vagy kevésbé ismert zenekarokkal, akkor mindig azt derül ki, hogy vannak egy csomóan mások, akikről még egyáltalán nem hallottunk. Minden amerikai magyar ezért dolgozik egész életében, akik ott élnek, hogy megosszák a kultúráit, és a magyar kultúrát az amerikaiakkal. De miért? Azért, mert hogyha az amerikaiak megismerik a magyar kultúrát, és tudják, hogy az milyen szép, és színes, és izgalmas, akkor tisztelni fogják azt az embert, aki az a kultúra. Én magam is tanítottam gimnáziumban, és nagyon sokszor akármit csináltam az órán, nem tudtam a fiatalokat, a tizenéves generációt megnyerni, hogy nyitott füllel viszonyuljanak ehhez a saját zenei kultúránkhoz. De aztán, amikor elvittem őket mondjuk egy nyári táborba, vagy egy olyan koncertre, ahol személyes élmény érte őket, onnantól közben rögtön sokkal könnyebb dolgom volt. Két gondolat, amit én jónak tartok a folkbizben. Az egyik az, hogy nem csak díjak vannak, hanem van utógondozás. Tehát nekem a Tamásék azt mondták, hogy igenis szeretnének odafigyelni, hogy aki itt felszínre kerül, az ne járjon úgy, mint akármelyik tévécsatornánál nem tudom ki, hogy utána a kutya nem hall róla, és megy vissza a falura, és él tovább szegényen, és egy évig tartott a dicsőség, mert nem ez a cél. Ez nem egy avid dolog. És nem kell azt képzelni, hogy ez csak ilyen hosszú, zsíroshajú, bőrtarisznyás, sarus emberek csinálják. Nem. Modern fiatalok is csinálják. Ez egy nagyon menő dolog szerintem. Akik itt voltak, azok mind mondhatjuk, hogy profi zenekarok, profi produkciók. Hogy mennyire világzene, mennyire inkább jazz rock, vagy más műfaj, mint például a Harmonia Gardennél kimondottan egy ilyen műzenei attitűd a domináns. Szerintem a lényeg ilyenkor, hogy az ember egy produkciót hallgat, és az vagy elvarázsolja, vagy nem. És olyan előadók jussanak tovább, akik tényleg tudnak szólni a közönséghez, és élő zenét muzsikálnak, ez is nagyon fontos. Hát általában persze itt mindenki élőben játszik, csak úgy mond élő zenét, hogy akár te, vagy akár én, hogyha lendülünk, akkor a lábunk járjon, a kezünk járjon, és utána, hogyha fölállok, akkor azt dúdoljam legalább 1-2 percig még.